Misztikus dolgok élő egyenes adásban. Sziasztok és szép napot kívánok minden kedves ide tévedőnek. A mai videó során valami olyanról fogunk beszélni, miről már régóta nem volt szó. Paranormális esetekről fogunk beszélni, amelyek élő egyenes adásban történtek meg. A természet feletti történéseknek évszázadok óta zajlik a mítosza, amely sok emberrel már meg is történt. Egy ilyen esetet általában négy főbb szempont alapján lehet felismerni. Az egyik nem más, mint hogy megváltozik a hőmérséklet, például egy szobában, vagy mondjuk a lakásod különböző pontjain abnormálisan más a hőmérséklet, mint például 2 méterrel odébb. A másik jellegzetes dolog pedig nem más, mint amikor az áram kezd el egy kicsit hát így bajlódni, a lámpa pislákolni kezd, a tévé pedig szaggatozni. Ezzel kapcsolatban egyébként van egy elég érdekes paranormális sztori, amikor a 70-es években a brit Thornton Heath városában egyszerre kapcsolt be minden rádió emberi beavatkozás nélkül, ezek után pedig sorra következtek a paranormális jelenségek, erről szeretnétek, nyomhatunk majd egy később videót. A harmadik ilyen eset az, amikor a gyerekek és az állatok furcsán viselkednek, ugyanis, mint ahogy azt már korábbi videómban is boncolgattam, sok esetben az állatok és a gyerekek látnak olyan dolgokat, amiket a felnőttek nem. Ezt a furcsa dolgot több teória is alátámasztja, de kétségkívül volt már példa ilyen esetekre. A negyedik pedig nem más, mint az összes közül talán a leghátborzongatóbb, a különös furcsa hangok keltése, amiket nem igazán tudsz behatárolni, hogy honnan jönnek. A téma szakértőinek nagy része gondolja úgy, hogy így a természet feletti hatalmak üzenni akarnak nekünk, és oka van annak, hogy fel akarják az adott emberrel venni a kapcsolatot. Ha valakinek ilyen súlyos formában jelentkeznek a paranormális események, az ebben a témában jártas emberek segítségével ki lehet küszöbölni a problémát, de mindenféleképpen egy lelkileg megviselő élmény ez. Még mielőtt belevágnánk bármibe, szeretném megkérdezni tőletek azt, hogy nektek esetleg volt-e paranormális élményetek, és ha igen, akkor milyen körülmények között zajlottak le. Mindenképpen tanulságos dolog ilyen történeteket hallani, szóval a gondoljátok, csapjátok le kommentbe az élményeiteket. Na de ebben a videóban nem csak szimplán paranormális dolgokról fogunk beszélni, és mégis minek néztek engem, egy befásult paravideósnak, aki kezd kifogyni az ötletekből, ezért egyetlen változtatását az ijesztő szó különböző szinonimáinak gyűjtésével tartja fent, ó, ugyan már. Szóval megfűszereztem ezt az egész dolgot egy olyan ötlettel, hogy ezek olyan paranormális jelenségek, amik élő adásban történtek meg, ezért annál is kevesebb az esély arra, hogy manipuláltak legyenek ezek a felvételek. Na ezek után viszont nem is szeretném tovább szaporítani a szavak garmadáját, vágjunk is bele, jó borzongást. Tizedik. Az Ausztrál TV megszakítás. 2007. január 3-án Melbourne városában egy Mayday nevű műsor leadása közben a film hangja egyszerűen csak beakadt és elkezdte ugyanazokat a szavakat egymás után mondani. A videó YouTube-ra is fel lett töltve egy Ned Lear nevű csatorna által, azóta is ez az egyetlen feltöltés a csatornáján. Állítása szerint egy körülbelül 10 percig volt loopolva egyetlen egy mondat, ami valahogy úgy hangzik, hogy Jesus Christ help us all Lord, azaz Úrunk Jézus Krisztus segíts meg minket. A videót eddig több mint 20 ezeren látták a 12 év alatt, és eléggé megoszlik az, hogy ki gondolja ezt egy egyszerű hibának, és ki az, aki sokkal többet, sokkal sötétebbet lát az egész dologban. Választ viszont azóta sem nagyon kaptunk, ugyanis a feltöltő nem nagyon informált a videó leírásán kívül semmi különösről. Kilencedik. Fények a város felett. 2018. január 4-én volt egy amerikai híradónak, név szerint a Coin 6-nak egy elég érdekes pillanata, amit talán csak a tévé előtt ülők észleltek abban a pillanatban. Négy ember beszélget egy asztalnál, a háttérben pedig ott van az a, tudjátok, az az egyfajta élő háttérkép, ami folyamatosan mutatja jelenesebben a várost és a benne történő mozgásokat. Ám ameddig a műsorvezetőink a hírekkel vannak elfoglalva, ezen az élő háttérképen valami nagyon-nagyon furcsa dolog történik éppen. Kettő darab, egy zöldes és egy kékes gömb repdesnek a város felett, és ahogy repülnek, 2-3 másodpercenként élesebb lesz a fényük. A kettő furcsa kör alakú fényforrása semmiből jött elő, és egy kb. 6 másodperces időtartam után el is vész a semmibe. Senki nem foglalkozott jobban az ügyel, így hivatalosan sosem kaptunk magyarázatot, ám ami viszont még érdekesebb, az pedig nem más, mint hogy ez a jelenség kétszer is megtörtént. Egy másik műsorban, ahol időjárás jelentést adtak le hasonló háttérrel, ugyanúgy kettő darab fényforrás jelent meg, csak itt talán mind a kettő egyenlően zöld volt. A nő, aki feltöltötte a második videót, szintúgy ki van akadva, és nem tudja elképzelni, mégis mi lehetett az. Ilyenkor jön a sok élénk fantázió embernek a gondolat, ami szerint földön kívüliek látogatása történt meg aznap este. Aztán a másik alkalommal is. Szerintetek mennyire valóságos ez? Csupán a fények játszanak velünk, vagy valóban több lehet a dologban? Csapassátok le kommentbe. 8. Nukleáris támadás. Következzen még egy tévével kapcsolatos hibajelzés, ami talán még az előző hanghibás cusznál is ijesztőbb. Az egész jelenség 2017. szeptember 22-én történt meg. Egy Chris Swell névre keresztelt férfi éppen egy teljesen átlagos napon a munka után ült a kanapén és nézte a tévét, amikor egyik pillanatról a másikra megszakadt az adás, és egy furcsa, robotikus hang szólalt meg a tévé képernyőin keresztül. Úgy bizony, ez egy vészhelyzetet bejelentő megszakítás volt, amire már volt példa a valóságban, de számtalan kamuriasztás is történt már az évek során, amikor hackerek gondoskodtak arra, hogy ráijesszenek a nagy közönségre.
Ilyen volt, amikor például Amerika legnagyobb tévécsatornáján törte fel egy ismeretlen csoport tagja, és hamis bejelentést tettek arról, hogy zombi apokalipszis következik. Itt ebben a videóban arról van szó, hogy Kína nukleáris támadást indított Amerika ellen, és mindenki meneküljön a lakásába és bújjon el. Ami viszont némi kétségre adhat okot, az nem más, mint hogy a bejelentés az elején úgy szólt, hogy Kína indít bombázást, pár sor rá viszont már Oroszországról van szó, tehát ez is okot adhat arra, hogy kételkedjünk a videó hitelességében. Mindenesetre így is sokan gondolják azt, hogy nem biztos, hogy ez mindenféleképpen egy fake bejelentés volt. Lehet, hogy az amerikai kormány valóban észlelt egy hasonló eseményt, ezért mindenkit figyelmeztetett, hiába nem is történt aznap semmi, hála jó égnek. Viszont ugyanennyi, ha nem több ember gondolja azt, hogy ez egy jól megtervezett beugratás volt. Bárhogy is legyen, szerintem mind a kettő opció kellően hátborzongató. 7. A kétlábú medve. New Jersey környékén néhány évvel ezelőtt egy elég furcsa jelenség létezett. Egy két lába járó medve fosztogatta a közeli erdőkhöz lakó emberek kertjét és borogatta a kukákat. A medve szinte egy az egyben úgy néz ki, mint egy átlagos medve, azzal a különbséggel, hogy vékonyabb és folyamatosan csak két lábon jár. Na de miért csinálna ilyet egy medve? Nos, valószínűleg egy ember van beöltözve a medve kosztümbe, nem de bár? Nos, nem valószínű. Szakértők tanulmányozták a készített videókat, illetve élőben is megfigyelték az állatot, és megállapították, hogy ez valóban egy hamisíthatatlan medve. Arra satszolnak, hogy valószínűleg az állat megsértette az előső két lábát, és ezért, hogy elkerülje a fájdalmakat, két lábon kell járnia, viszont fizikailag így se lehetne képes arra, hogy ilyen profin egyensúlyba tartsa magát. 6. A természet ereje. És mint ahogy azt már megszokhattátok, az én videóban nincsen toplista kakuk tojás nélkül, nem tudom, hogy ez jó-e vagy nem, de mindig valahogy itt kötünk ki, ugyanis ebbe a jelenségbe semmi paranormális nem lesz, viszont annál látványosabb a cucc. 2013-ban Louisianában kialakulóban volt egy olyan természeti képződmény, ami az egész erdőnek a vesztét is okozhatta. Ez a dolog pedig nem más volt, mint egy hatalmas víznyelő Baton Rouge városában. A víznyelőről nagyon dióhéjban annyit érdemes tudni, hogy a víz alatt keletkezik egy földi nyílás, ami alatt nagy valószínűséggel üreg vagy barlang van, és a közelben a felszínen található dolgok mind-mind elsüllyednek. A különböző természetvédelmi szervezetek sok ideje figyelték a környéket és vártak a pillanatra, amikor a jelenség megtörténhet, majd ez a pillanat augusztusban be is következett. Egy hatalmas víznyelő nyílt meg a tó alatt, és magával rántott gyökerestől a környező fákat, bokrokat és voltak éppen mindent. Egyébként a legfélelmetesebb az egész szituációban, hogy ez még csak a kezdet volt, ugyanis miután ez megtörtént, a víznyelő az évek alatt csak nagyobbra nőtt, és a mai napig egy komoly problémája a louisianai államnak ez a jelenség. 5. Az elátkozott hotel. Colorado államban, pontosabban Golden városában található egy hotel, ami egy bizonyos videó alapján úgy van elkönyvelve, mint egy elátkozott hotel, és akármilyen meglepő, ez alkalommal pontosan erről a videóról fogunk beszélni. Egy Catherine Millinder nevű hölgy töltötte fel ezt a videót a YouTube csatornájára 3 évvel ezelőtt, és nem is egy videót, hanem egy konkrét videósorozatot, amelyek legfőképpen egyperces kis videók voltak, amikben parábbnál parább cuccokat lehetett látni. Catherine úgy gondolta, hogy a hotel a szellem járta, és ez még semmi, ugyanis azt állítja, hogy fel tudja venni a kapcsolatot a természet feletti hatalommal. Hogy ezt a furcsa jelenséget mindenkinek bebizonyítsa, elkészítette ezeket a videókat, ahol megfigyelhetünk árambeli üzemzavart és különböző tárgyaknak a megmozdulását, mindez persze éjszakai műszakban, hogy a hangulat is stimmeljen. Még említésre méltó az a jelent is, amikor Catherine az éjszaka közepén 2 munkatársával, miután ismételten elkezdődtek a paranormális események, elnézett a hotel pincéjéhez vezető folyosóra, hogy nem-e történt ott esetleg valami technikai hiba. Ám mint kiderült, nem, sőt a helyzet csak még rejtélyesebbé vált. Mikor egyre közelebb értek a folyosó másik végéhez, a legvégén megláttak egy nőre hajozó alakot, aki mintha egy árnyék ember lett volna, ám mivel akkor mind a hárman elkezdtek visszarohanni az étkező szobába, nincsen felvétel arról, hogy mit is láthattak egészen pontosan, így ennek a kolorádói hotelnak a története egy örökös rejtély marad. 4. A rejtélyes üzemzavar. 2004. május 4-én egy rendkívül érdekes és borzasztó dolog történt Brooklynban. Egy híreket közvetítő helikopter repült az égen, amikor egyik pillanatról a másikra elvesztik a pilóták az uralmat a gép felett, és a semmiből elkezd hirtelen forogni a levegőben, és a 3 bennelévő pilóta mit sem tud tenni. Végül megtörtént a becsapódás, a helikopter teljesen tönkrement, de csodálatos határos módon mind a 3 pilóta megúszta a zuhanást kisebb sérülésekkel. A mai napig viszont nem lehet tudni azt, hogy egészen pontosan mi is okozta ezt a bonyodalmat. 3. Ismeretlen fények. Ha a listán szereplő bármelyik jelenség közül arra lenne esély, hogy ismernétek az adott szereplőt, már a videó elkészülte előttről is, akkor talán ezt tippelném meg, amely jelenség kétségkívül a legnépszerűbb a korábban felsoroltak közül, és ennek természetesen az oka is megvan. Oroszországban járunk, ahol egy riporternő éppen beszél valamiről, ami nem csak hogy jelen esetben lényegtelen, de mivel nem tudok oroszul, ezért akarnás se tudnám, hogy miről. Ám mindez teljesen mindegy, ugyanis a mondani valóját valami lélegzet elállító dolog szakította félbe.
Nem fogok itt kerteni nektek, srácok és lányok, az előző képkockákban az történt, hogy a semmiből kiformálódott egy gömb alakú csomó, amely élénk fehér fényt bocsájtott ki, majd miután a fák felé került, egyszerűen elhalványult és nem jött vissza. Szellemek? Természetfeletti energiák? Földön kívüliek? A találgatás ezrével van, de határozott válaszból annál kevesebbet kaptunk. Második. Embertelen sebesség. Az előző szereplő ugyan népszerű volt, de erről is lehet, hogy már hallhattatok. Ezt a videót legtöbbször időutazással kapcsolatos rejtélyes videókban szokták szereplőként feltüntetni, de már csak is úgy, hogy plusz dolgokat is belemagyaráznak. Szerintem egy ilyen fajta listában, mint az enyém, jobban belefér ez a jelenség. 2014. november 27-én kettő argentin futballcsapat összetűzését követhettük nyomon, ám az első félidőhöz való közeledéssel a nézőközönség jobb szélső oldaláról elindult egy ember, és valami hihetetlen mértékű sebességgel végigrohan mindenkin, de lehetetlen idő alatt, ráadásul úgy, hogy erről rohanásról a tömeg tudomást sem vett, mintha nem is látták volna azt, ami éppen történik. Sokan mondták azt, hogy ez egy szuper képességekkel rendelkező ember, mások azt mondták, hogy az időutazás kezdetéhez való felgyorsulást követte el, bármi is legyen, egyiket sem lenne logikus egy ennyire nyilvános helyen végrehajtani. A másik lehetőség pedig az, hogy ez az ember nem létezett, akár egy szellem is lehetett. Számtalan sztorit hallottunk már arról, hogy amit az emberek nem látnak, az kamerák képesek rögzíteni, nem kizárt, hogy ebben az esetben is valami hasonlóról lenne szó. Persze érdemes még a realitás talaján is kicsit megmaradni, ugyanis sokan mondták azt, hogy ez csak szimplán egy kamera hiba. Őszintén szólva, én még életemben nem láttam ezt hasonló kamerahibát. Első. Rakoncai Máté. Eljött az az idő is, hogy egy paranormális toplistát egy hazai szereplővel sikerült lezárnom, ugyanis első helyezetként nem másról, mint Rakoncai Máté paranormális cselekedetéről fogunk beszélni, ami Magyarországon egyáltalán nem népszerű, de számtalan külföldi rejtélyes toplistás csatorna is foglalkozik ezzel a kifejezett videóval. 2008-ban lett feltöltve ez a TV2-s adás, amit a Kiválasztottnak hívtak, azzal a nagyon egyszerű címmel, hogy Szívmegállítás. Az adás a műsorvezető által bevezetésre kerül, majd egy ember, aki feltehetően egy orvos, felkonferálja Mátét, aki az adásban nem más fog csinálni, a saját szívét leállítani. A feladat elkezdődött, és Máté egy nagyon mély meditációs tudatállapotba került, és ahogy teltek múltak a percek, egyre inkább csökkent a szívverése, még egyik pillanatban ez nem történt. Ezek után 30 másodpercig eszméletét vesztve görnyedt össze, ezután pedig egy heves lélegzetvétellel újra feléled. Hogyha csak ebből a reakcióból kéne építkeznem, akkor azt mondanám, hogy ez a csávó se nem mentalista, se nem bűvész, egyszerűen csak egy szarszínész, de egy kis utánolvasás után rá kellett jönnöm, hogy nagyon sok spirituális tudccal foglalkozó szakértő állítja biztan, hogy a megfelelő koncentrációs képességekkel valóban lehetséges önnön szívünk leállítása, majd újraindítása. Gondoljatok bele, maga a tudatos álmodás is egy olyan jelenség, amit nem igazán tudunk megmagyarázni, hogy miért történik, sőt az álomvilágra sincsen érthető magyarázatunk, ki tudja, mikre képes az elménk, amiket nem használunk, vagy azért, mert nem akarunk, vagy azért, mert valakik nem akarják, hogy használjuk. Ez egy ütős lezárás lett, úgy érzem. Srácok és lányok, nagyon-nagyon szépen köszöntöm, hogy végignéztétek a videómat, nagyon remélem, hogy tetszett nektek. Hogyha ez esetleg így van, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel a csatornámra, hogy a következő videóimról sem maradjatok le, illetve a kommentbe írjátok le, hogy melyik szereplő tetszett nektek a legjobban, melyiket tartjátok a leghitelesebbnek, vagy melyiket tartjátok a legkevésbé hitelesebbnek. Úgyhogy nagyjából csak így erről lenne szó, még egyszer köszönöm, hogy végignéztétek a videómat, legközelebbében pedig újra találkozunk, addig pedig legyetek nagyon jók, sziasztok!